Messze-messze a sustorgó erdő mélyén, a locsogó tó partján hullámzik a végtelen náttenger. Tavasszal vidám zöld leveleket növeszt. Nyáron a nádszálak tetején barna hajkorona nő. Őszre a nádas megsárgul. Télen, mikor a tó befagy, levágják az elszáradt szálakat, és a nádtengerből hírmondó sem marad. De minden tavasszal friss hajtások kukucskálnak elő a vízből. A nádtenger új életre kel, és kezdődik a munka. A vízi madarak a sűrű nád tövében építik otthonukat, hogy kiköltsék a fiókákat. A nádirigók a karcsú nádszálak derekára fonják fészküket. Téli álmuk végeztével a békák is előbújnak az iszabból. Vízisiklók, gőték siklanak a nádtövek között a vízben, rovarok ezrei próbálgatják friss szárnyaikat. De a legvidámabbak mégis a nádtenger őrei, a lengék. Hogy róluk még nem hallottál? Az bizony nem csoda. A lengéket nem látta még senki. Ők a nádas nyugalmának őrzői, és az itt élő állatok védelmezői. Bujkálniuk sem kell, észrevétlenül járkálhatnak a nádszálak között. Mivel a bőrük olyan zöld, mint a nádas, hajuk pedig kócos barnán lobog a szélben. Vagyis csak a felnőttek haja barna, a csemeték fején vidám zöld hajtások ágaskodnak. Zöld hajúaknak is szokták nevezni őket, amikor éppen arról esik szó, mit nem szabad csinálniuk. Mert a lengék sok mindentől óvják az ifjoncokat. Egyedül nem evezhetnek, nem ülhetnek béka hátra, nem kaphatnak fegyvert, és ami a legrosszabb, nem repkedhetnek a nádirigók hátán. Nem csoda, hogy minden lengegyerek szívrepesve várja a napot, mikor zöld haja végre barnulni kezd. Vihar készülődött. Vad szél süvített a tó felett. A nádas lakói rég biztonságos helyre húzódtak már. Volt, aki a vízbe merült, mások az iszabba ásták be magukat. A madarak a nádtövek között kerestek menedéket. Még a nádtenger védői is visszavonultak őrhelyükre, lengevárba. A vihar elmúltáig az őrszolgálat is szünetel. Füttyös Vilkó hetek óta a kegyetlen szélre várt, amikor kis időre néptelenné válik a környék. Olyan régóta vágyott már a repülésre, hogy eltökélte, nem várja meg, amíg bebarnul a haja. Hetekig gondolkozott, tervezgetett, majd madártollakból, levelekből, sásból és bambuszból összetákolt egy viharsárkányt. Dióhéjból bukós isakot is készített magának. Most végre kipróbálhatja a repülést. Csak két barátja, Mocsári Miki és Gyékényes Geri tudott a munkáról. Azt mondom, Vilkó, nem vagy normális, ha ilyen szélben felszállsz. Márpedig felszállok. A viharsárkánnyal csak viharban érdemes repkedni. Csak nehogy elszállj! Hamarosan bebarnul a hajunk, és a buzogány ünnepen őrzővé avatnak minket. Onnantól kezdve akármennyit repülhetünk, addig igazán kibírhatnád. Nem bírom ki. Különben is honnan tudjam, hogy az én hajam is bebarnul. Pont olyan zöld, mint tavaly ilyenkor. A zöld hajúaknak tilos a repülés. És ha belét csap a villám? Tavasszal nem szokott villámlani, de ha mégis, akkor leszállok. Villámhárítom tényleg nincs. Közben elerett az eső. Menedékbe! Vigyázz magadra! Menjetek csak! Élete nagy álma vált valóra végre. Repült. Egy szélroham magával ragadta és megpörgette. De Vilkó csak meghúzott egy zsinort, befeszített egy kart, és már is ura volt a masinának. Szabadon uralta az eget. A lengevárból kileső őrszolgálat persze semmit nem vett észre. Távolról úgy tűnt, mintha egy zöld falevelet sodorna a szél. Hirtelen villám cikázott keresztül az égen. Bármennyire is élvezte Vilkó a száguldást, azonnal úgy döntött, hogy leszáll. Szerencsére senkinek sem tűnt fel, hogy Vilkó egyenesen az égből pottyant a nádtengerbe. Azt hitték, hogy túl későn akart behúzódni a lengevárba. Ezért esett a szélnek áldozatul.
Nem történt bajod? Megdöntöttem a szaltózás rekordját. 12 pörgés nyaktörés nélkül. Világszám. Inkább világra szóló butaság. Oktondi zöldhajú! Nem tudod, hogy a vihar mennyire veszélyes? Nem is veszélyes. A viharsárkánnyal meg tudom lovagolni. Vajon hogy fogom összeszedni a viharsárkány darabjait, hogy minél hamarabb újjáépítsem? Ezentúl rajtad tartom a szemem. Szerencséd volt, hogy megúsztad. Ugye soha többé nem csinálsz ekkora butaságot. Nem hát. Legközelebb akkor szállok csak fel, ha villámhárítót és légzsákot is szereltem a sárkányra. Thank you.